A bőrrák tipikusan egy olyan probléma, ami kollektív tudatunkban a napsugárzás káros hatásainak köszönhető. Nem feltétlenül van így, de azt sem mondom, hogy nem így van. Ugyanis az egy külső sérülés, egy folyamatos sugárzási sérülés, hogyha valaki rendszeresen mindenféle védőfelszerelés nélkül megy ki a napra. Ott folyamatosan megsérül a bőr, le is ég nagyon sokszor, és hogyha ennek rendszeresen nagyon sokszor kiteszi magát valaki, és még esetleg közrejátszik valamilyen más kiváltó tényező, akkor ebből lehet probléma. De kizárólag ez nem biztos, hogy problémát fog okozni. A bőr az elsődleges védelmi vonala a szervezetnek, mindennel kapcsolatban van, amivel kapcsolatba kerülünk. A hőmérsékletet is érzékeli, a ruházatunkat is érzékeli, minden vegyszeres hatásnak ki van téve, tehát egy meglehetősen igénybe vett, és az egyik legnagyobb felületű szervünk. Mégis azt gondolom, hogy ritkán reagál rosszul. A fizikai elváltozásokat szinte azonnal tudja korrigálni, tehát bármilyen sérülés keletkezik a bőrön, azonnal látható jelei vannak a megkezdett regenerációnak. Nagyon jól tud regenerálódni. De előfordulhatnak olyan lelki élethelyzetek, amik kiválthatják azt, hogy a bőr reagáljon valamilyen módon. Ezek elsősorban valamilyen elhatárolódással együtt járó folyamatok és lelkiérzetek, vagy pedig valamilyen külső folyamatos szennyezés, és ez átvitt értelmű szennyezés, amikor valakit folyamatosan ócsárolnak, folyamatosan lejáratnak, attól függően, hogy hol alakul ki egy ilyen festékes melanómának nevezett elváltozás, attól függően lehet következtetni arra, hogy hogyan érzékelte és hogyan élte meg valaki ezt a lelki élethelyzetet. De önmagában csak ez továbbra sem képes kiváltani az elváltozást. Minimális módon, de valami másnak jelen kell lenni. A táplálkozás itt nem mérvadó, ugyanis igen, a bőrtápláló ásványok, vitaminok létező dolgok, de a hiányuktól nem lesz valaki bőrbeteg. Kellemetlen érzeteik kialakulhatnak, de konkrét betegség nem valószínű, hogy kialakul. Feltétlenül valami másnak kell jelen lenni. Tehát vagy az információs ok erős szintén, vagy pedig tényleg egy folyamatos sérülésnek van kitéve az illető, és lehet, hogy fizikailag is. Lehet, hogy egy olyan vegyszeres behatás alatt áll folyamatosan, ami nem kedvez a szervezetének, és ha még erre rájön egy ilyen lelki élethelyzet, akkor abból könnyen előfordulhat minimum egy kellemetlen kiütés. De sok esetben ettől komolyabb elváltozások is előfordulhatnak.